A lakásállomány Magyarországon nagyon el van öregedve, és a mostani felfokozott helyzetben, amikor ilyen erős kereslet van, hajlamos lehet az ember arra, hogy egy céljainak nem teljesen megfelelő ingatlant vásároljon, ami mondjuk egy kicsit komolyabb felújításra szorul. Milliós tételek jöhetnek még azután, hogy a hitelfelvétel sikeresen zárul. Tehát, hogy... Valaki már felújított, akkor ezt tudja, hogy először az 10 millió, ami lesz 15 millió, aztán 20 millió. És... Itt az építőiparban legdrágább szó a ha már. Mert ha már ezt leszettük, akkor azt csináljuk meg, vagy ha már ide belenyúltunk, akkor csináljuk meg azt is. Sziasztok, ez itt az OFOB Connect, ahol a pénzügyi tudatosság, a személyes fejlődés és az inspiráló történetek találkoznak. Ma a pénzügyi tudatosság lesz a fókuszba, ezen belül is a jelzáloghitelezés és a 3%-os hitel. Köszöntöm is a szakértő vendégeimet, Kalmár Katalint, aki az OFOB hitelspecialistája, és Bedő Csabát, aki az OFOB banki üzletágért felelős vezetője. Sziasztok! Sziasztok! Szia Isten! Nem tudom, láttatok-e 23-as szám című filmet Jim Carreyvel? Ugye ez egy thriller, ami arról szól, hogy az őrület szélén van Jim Carrey, és mindenhol egy számot lát, mindenbe belelátja, mindenről erre asszociál a 23-as számra. Ha valaki a pénzpiacon dolgozik, vagy szerintem, hogyha lakást akar venni, ingatlant akar venni, vagy akart valaha venni, biztos, hogy ezzel a számmal is így van, ez a 3%, ez a bűvös százalék mindenkit foglalkoztat. Ha mégis van olyan ember, aki ma Magyarországon nem tudja, hogy mi ez, akkor foglaljátok már össze, mi is történik most a jelzálogpiacon, mi ez a 3%-os hitel? Hát a jelzálogpiacon annyit érdemes tudni, hogyha egy párhuzamot próbálnék hozni a Forma 1-jel, és ott azt mondjuk, hogy köröket kell futni, és minden kör egy évszám, akkor az idei évben ez egy rekordkör lesz, ami azt jelenti, hogy a korábbi, nehezebb időszakok után most a hitelezési piacnak egy rekordéve lesz, és a kanyargós útszakaszok után most az egyenesbe értünk a finishbe, ahol most már lehet nyomni a padlógázt, a műszaki emberek beállították a motort, úgyhogy minden adott ahhoz, hogy rekord tempót tudjunk futni. Ez az ügyfél oldalra azt jelenti, hogy nagyon sok ember meg tudja venni akkor álma ingatlanját, tovább tud lépni, vagy meg tudja tenni az első lépést? Majdnem. Azt nem tudjuk, hogy meg tudja venni, de nagyon sokan érdeklődnek. Tehát, hogyha a 23-as példát osztod, akkor a bejövő hívások száma percenként 23, az meg ide illene is, mert elképesztő érdeklődés övezte 7.-8. hónapban a bejelentés hatására. Az ügyfelek kérdezősködtek, érdeklődtek, hogy mit kell tudni a 300-ok. Ő maga jogosult lehet-e, úgy, hogy még a törvénytervezet meg sem volt. Amikor megvolt, azt követően meg módosítottak rajta, szóval volt egy kis zsongás a piacon, és hát ez lecsapódott nálunk is az OFOB-nél. Most gondolom már letisztult, nem? Ugye a szabályozás, hogy ki az, aki jogosult rá, ki az, aki nem. Milyen rétegek vannak, vagy ki az, kik érdeklődnek, akik szerintetek meg is fogják ezt kapni? A gyakorlat azt mutatja, hogy sokkal nagyobb az érdeklődés, mint aki valójában jogosult, hiszen nagyon összetett a jogszabályi környezet. Ez majdnem mindig, ha valami jár, akkor ez így van, gondolom. Ennek az ismerete az nagyon sok kérdést vetett fel, és az ügyfelek összetett kérdéseire kell megtalálnunk a válaszokat, és a banki kínálat közül a számukra legmegfelelőbb ajánlatokat. Hétfőn voltam edzeni, én súlyzós edzést szoktam hetente egyszer csinálni, fekve nyomni akartam. És várnom kellett a fekpadra, mert két 25-30 körüli srác használta a fekpadot. És hát használták a fekpadot? Hát felváltva használták a fekpadot, de sokat kellett várni, mert arról beszélgettek közben, hogy hogyan mókolják össze, hogy ők tudjanak venni egy ingatlan befektetés céllal a 3%-os hitelre, és ott már repkedtek a szabályok, meg a féligazságok, meg az ilyen jellegű gondolatok, hogyha így rétegeket kéne összeszedni, mondjuk ezek a konditermi srácok egy réteg, akik mondjuk úgy kisbefektetők most ezen a területen, meg hát talán még vannak ugye az első lakásvásárlók, akiknek ugye főként szól ez a dolog, akkor milyen ügyfél típusokkal találkoztok, kiket mozgatott meg ez a dolog? Hát alapvetően ez egy elég széles kört elér ez az új támogatott konstrukció. Ugye a korábbi államileg támogatott hitelkonstrukcióknak mindig volt valamilyen korlátozó kondíciója életkorban, bentlakási kötelezettségben, házasságkötésben, vagy esetleg gyermekvállalásban. Ezek a korlátok mind kikerültek most az új 3%-os otthonstart hitel vonatkozásában, vagyis most a társadalom széles rétegét érik el.
Úgyhogy tényleg azt gondoljuk ettől, és azt is látjuk, hogy most az érdeklődőknek a nagy része jó lesz el a 3%-os hitelre. Tehát nálunk a kalkulációk 75%-a erre a termékre indul el, ami egy 5-szörös növekedés a korábbi időszakhoz képest. De hát Katinak ennél sokkal életszerűbb tapasztalatai vannak, hogy milyen élethelyzetek vannak. De valóban itt már nem csak a családosok tudnak sorban állni itt a 3%-os hitelre. Igen, alapból is egy nagyon bonyolult környezet volt a támogatásokat illetően, tehát a piaci hitelek mellett ugye támogatások, támogatott hitelek is elérhetőek, és még korábban, ami az otthonstart előtti időszakot érinti, akkor is volt számos olyan ügyfél, aki nem volt tisztában, hogy mi az, amire ő jogosult, és nagyon örülnek, amikor még plusz támogatásokra felhívjuk az ügyfeleknek a figyelmét. Tehát nekem volt olyan eset, hogy építkezésre adták a fejüket az ügyfelek, és nem tudták, hogy az adott településen például a falusi csok is igényelhető. Ezáltal plusz 7 millió forint támogatásra tettek szert az ÁFA és a falusi csok kapcsán. Tehát maga az, hogy mennyire összetett és milyen kombinálhatóságok vannak, ez nagyon sok ügyfelet érdekel és érint. Viszont az tényleg így van, hogy nagyon széles körben el tud jutni az ügyfelekhez. Tehát van olyan, hogy valaki bejön a 3%-os hitellel kapcsolatba, és igazából más kap, vagy számára jobb dolgot kap? Többet. Értem. Hát olyan is lehet, hogy kevesebbet kap. Olyan is. Tehát a 3%-os megretett hitelhez képest van olyan bank, aki ennél alacsonyabb kamatszinten kínálja a portékáját. Ez egy érdekes kérdés, ezt fel is akartam tenni, hogy ez a 3%-os hitel nekem így laikus számára, bár pénzpiacon dolgozom, de jó pár éve ügyfelekkel nem nagyon szoktam együtt dolgozni, és főleg a hitelezés az távol áll tőlem, tehát nem esik nehezemre a laikus nézőpont. Szóval egy laikus számára ez a 3%-os hitel, ez egy ilyen standard, ilyen dobozos, hogy az 3% az mindenhol úgy működik, hogy mindegy, hogy melyik bankba megyek be, vagy azért ezt így végig kell gondolni. Látszólag azonosak a feltételek, de a gyakorlat azt mutatja, hogy a banki folyamatokban is vannak eltérések, akár ugye a bizonyos bankok a maximum 3%-ot valóban így értették, hogy kevesebbért is odaadják a kamatot, illetve az egyéb feltételek, a rejtett költségek, a hitelfelvétellel kapcsolatos díjazásokban, hogy mibe kerül, az ügyfelek számára promóciókat hirdetnek a bankok, tehát nagyon sok olyan könnyebben feldolgozható, akár egy-egy paraméter van, amitől az egyik vagy a másik választás előnyösebb tud lenni, de az is fontos szerintem ebben a tekintetben, hogy a bankoknak a hitelezési morálja is különböző, tehát más az, akikhez ők szívesen nyitnak, akik ügyfeleket szívesen várnak magukhoz, hiszen ugye maga a hitelezési hitelképessége mérce az máshol van minden bank számára. Ezt viszont tudtam, mert bár én nem foglalkozom hitelekkel, de a feleségem is szintén hitelszakértő, és ilyen passzív hiteloktatásfogyasztó vagyok, online oktatásokat végighallgatok néha, és pont az elmúlt hetekben csapta meg a fülem egy ilyen gondolat egy banki oktatáson, hogy mi azokat az ügyfeleket szeretnénk, akik, és akkor így néztem, hogy mi az, hogy azokat szeretnénk, akik, hogy akkor lehet más meg más szeretne, tehát hogy akkor nincs ez standard feltétel, hogy kinek kell ezt adni, hanem ezt már maga a bank dönti el? Lényeg az, hogy a bankoknak nem titkolt szándék, hogy minél több ügyfelet vonzanak magukhoz, de valóban megvan az a preferencia akár, hogy egy bizonyos jövedelem alatt mondjuk nem hiteleznek olyan magas összegeket, vagy egy bizonyos paramétert vizsgálva az jön ki, hogy az adott ügyfél az adott banknál nem hitelképes, de ugyanakkor egy másik banknál lehet, hogy ő könnyedén akár az 50 millió forintra is jogosult tud lenni. Itt például a jövedelem számításban is különbségek vannak, hogy egy katásvállalkozó ugye nagyon gyakori kérdés, hogy ők milyen jövedelmet tudnak igazolni, és 100 000-es különbség lehet abban, hogy hogyan fogadják el az egyes bankok az ő jövedelmüket. És hogyha például egy 6 milliós bevételt, 6 milliós jövedelmet nézünk, amit már a NAV visszaigazolt, akkor az egyik banknál 415 000, a másiknál 500 000 forint. És ugye az egyik banknál látjuk, hogy az 50 millió forintos törlesztő részlet nem fér bele, míg a másiknál az adósságfék törvény alapján bele tud férni a kért hitelösszeg. Igen, ez valóban így van, de ez mindig is jellemezte a piacot, hogy van egy állami szabályozás, ami egy keretet szab ennek a banki működésnek, és ezen belül lehet a bankoknak mozogni. De jellemzően a bankok nem szeretik elérni azt a határt, vagyis például egy
60 millió forintos ingatlan megvásárlásához minél kevesebb hitelre van szükség az ügyfélnek, annál nagyobb valószínűséggel átmegy a banki hitelvizsgálaton. És van egy másik fontos szempont, hogy az ügyfél jövedelmének hány százaléka terhelhető a hitelekkel, és az újonnan felvenni kívánt hitellel együtt értendő ez. Ez az arányszám minél alacsonyabb, annál szívesebben belemennek. És annál óvatosabbak, ha mindkét oldalon ki van feszítve az ügylet. De mondok egy másik életszerű példát is, a kormányzati kommunikációban azt lehetett hallani, hogy bárhol, bárkinek 10%. Hát azért ez a bankok saját rendszerében nem egészen így képeződik le, mert a 10% az egy elérhető opció. De 10% önerővel lehet vásárolni ingatlant Budapest 3. kerületében, de Dinny és Háton már nem, mert a bank település listája meghatározza azt, hogy az adott településen minél kisebb a település, vagy minél kevesebb adásvételi tranzakció van, ami statisztikai alapot képezne, annál óvatosabb és annál alacsonyabb finanszírozási arányt ad. Van, ahol csak 60%-ig mennek el. Hol van Dinny és Hát? A Tiszapart mellett. A Dinny és Háti ügyfelek akkor most ezt így megtudhatták, hogy pontosan hogy kapnak hitelt. Egyébként pont ezt akartam kérdezni tőle, Csabi, te sok bankkal tárgyalsz, hogy picit segíts abba, hogy ilyen banki fejjel gondolkodjunk, mert nyilván egy átlag ügyfél, egy átlag hitelfelvevő, nyilván ő meg szeretné kapni a hitelt, talán egy kis segítség lehet nekik, hogy fel tudjanak készülni, hogy tudnak a bank fejével gondolkodni. Itt az előbb említetted ezt a jövedelmi kifeszítettséget, illetve az ingatlant, hogy mi az, amit egy bank alapvetően néz, vagy mi az a gondolkodásmód, amit mondjuk egy bank képvisel, hogyha ügyfelet akar választani, mert picit ez jött le, amit mondtatok, hogy végülis a bank egy ügyfélszegmens szeretne választani, van, aki preferálja a vállalkozókat, van, aki kevésbé, van, aki inkább akkor az alkalmazott ügyfelekkel akar együtt dolgozni. Érte? Szóval amikor azt kérdezed, hogy egy bank mi alapján válogat az ügyfelek között, valójában az nem is válogatás, hanem egy olyan bonyolult hitelvizsgálati rendszer, aminek ha valaki megfelel, akkor át tud ezen menni, és a végén jóváhagyás születik. Nyilván ebben vannak szubjektív tényezők, hiszen ott döntéshozók ülnek, nem robotok és gépek végzik a hitelvizsgálatot, tehát abban van egy emberi tényező is a bank oldaláról. Ez mindig is így volt, most is így van, valószínűleg sokáig így lesz még. De az kétségtelen, hogy azokat az ügyfeleket finanszírozzák meg szívesen, akikben a hosszú távú megtérülés belelátható. És mitől lesz valakinek hosszú távú megtérülése? Az, hogyha az életkora már eleve olyan, hogy már neki hosszú éve stabil munkahelye van, régóta ugyanazon a lakcímen lakik, családos mondjuk iskolai végzettségtől kezdve mind befolyásoló tényező, a jövedelem nagyságától kezdve az is, hogy hol akarok ingatlant vásárolni, és mennyi pénz kell nekem ahhoz. Mennyi önerőm van. Tehát ez egy bonyolult rendszer, ez egy pontozási rendszer, egy scoring, amit a bankok lefuttatnak a saját rendszerükbe. De ami a nagy szerencse, hogy ezeket az előszűrő funkciókat mind előre tolták bankon kívülre, és bizonyos szintig tudunk előminősítést végezni. Van, amit saját magunktól tudunk, és valamit a bank segítségével, de lényeg az, hogy egy előzetes hitelvizsgálatot tudunk végezni, mint ahogy például egy ingatlanra is lehet egy előzetes értékbecslést végezni. Tehát, hogyha én akarok venni egy ingatlant, talán a legnagyobb félelem az, hogyha ezt hitelből teszem, kifizetem a foglalót, elindítom az egész folyamatot, és a végén kiderül, hogy mégse kapok hitelt, akkor érdemes ilyet előre kérni. Abszolút, ezt tanácsoljuk is. Alapvetően a hitelvizsgálatokból azoknak a száma, amik elutasítással zárulnak, az nagyon kevés. Tehát 10% alatt van az elutasítások aránya. De ez azért van, mert nagyon jó az előszűrési funkciója a bankoknak, és ebben elég vastagon mi is az OFOB tanácsadók is részt tudnak venni. Tehát egy alapos felkészülés, egy jó előszűrés után már az ügyfél úgymond biztosra tud menni, hogy sokkal kisebb az esély az elutasításnak, vagyis bátran lehet előleget tenni, és tud majd adásvételi szerződést hozni. Ez egy nagyon izgalmas pont, vagy nagyon érdekes, hogy mik az elutasítási okok. Ugye erről tudtok ilyen gyakorlati példákat mondani, ugye Kati, tehát mostanában szerintem te reggeltől estig ügyfelekkel vagy, rengeteg ügyféllel tárgyalsz. Tudsz-e történeteket mondani, amiből így lehet tanulni, hogy mi az, ami miatt egy bank esetleg visszadobhat egy hitelügyet? Ugye addig el sem jutunk, hogy elutasításra kerüljön egy hitelügylet, hiszen nagyon alaposan felmérjük azt, hogy az ügyfelek mit szeretnének, mennyi pénzük van, milyen önerőt tudnak igazolni, hogyan tudnak megfelelni a jogszabályi feltételeknek, és inkább már eleve a felkészülés szakaszában tudunk nekik segíteni azzal, hogy ne kerüljön oda, hogy egy foglaló kifizetése után adott esetben elutasítsa a pénzintézet az ő igényüket. Tehát ezeket igyekszünk elkerülni és megakadályozni, hogy elutasítsanak egy-egy hitelügyletet.
Egyébként probléma lehet, hogyha például az értékbecslés eredménye nem megfelelő. Ezt is a bankok is preferálják, és mi is nagyon javasoljuk az ügyfeleknek, hogy vizsgáltassuk előre meg az ingatlanok értékét, hiszen a jogszabályban is vannak olyan fékek, amit nem léphetünk át, például a négyzetméter ár, akár az ingatlan maximális értéke, hogyha másképp értékeli a becslő. Ugye itt érezhető volt egy olyan fajta különbség, hogy ahogy ezek a támogatások bejönnek a képbe, így az ingatlan piac is hétfőről kedre akár egy magasabb értéket mutat, és nem biztos, hogy az értékbecslők is úgy gondolják, hogy annyival drágább vagy több értéket képvisel egy ingatlan. Mondjuk erre egy egyszerű példát, hogyha mondjuk egy 50 millió forintos lakást szeretne valaki venni, és azt mondja, hogy hát én elértem azt a 10% önerőt raktam, azt az 5 millió forintot, ami ehhez kell, akkor elvileg nekem 45 millió forinttal mehet is a vásárlásom. Na de mi történik az értékbecslővel, amit az előbb említettél? Kimegy a becslő, és azt mondja, hogy hát hétfőről kedre megemelte az eladó a vételárat, mert látta, hogy óriási kereslet van, de az értékbecslő azt mondja, ami hogy reális most, abszolút, mert licitálnak ingatlanokra. Hát a hirdetési árakban Budapesten 25%-os emelkedés volt, vidéken 17, hétfőről kedre. Hát az ingatlan tényleg ennyivel többet ér hirtelen? Ez nem ér többet, csak kevesebb ingatlan van a piacon, mint amennyi kereslet, és egyszerűen ez felhúzta az árakat. Visszatérve az előző példára, hogyha ott 45 millió forintról azt gondolom, hogy elég lesz, és a becslő azt mondja, hogy szerintem az ingatlan nem 50 millió, csak 45 millió, akkor a kiindulási pontja a banknak a 45 millió forint, abból levonja a 10% előleget, marad 40,5 millió forint, vagyis nem 5 millió előleg kell, hanem 9,5 millió. És ezt be lehet valahogy biztosítani? Például lehet előre kérni értékbecsést? Mielőtt mondjuk lerakom a foglalót? Abszolút. Van ilyen? Persze. Igen, és ezt el is fogadja később a bank, amennyiben egyéb támogatott hitelt nem igénylünk, tehát fel is tudjuk használni azt a kifizetett költségű értékbecslést, amit előre elvégeztetünk. Akár ez még alkudni is jó, egy ilyen értékbecslési eredmény, bár a mostani piaci környezetben valószínűleg az alkú az igen, az kicsit nehezebb. Minden irányban láttunk eltéréseket az értékbecslés eredményekben. Ugyanakkor, bocsánat, az sem kizárók, hogyha tényleg azt hozza a becslés, hogy alacsonyabb az érték, és több önerőre van szükség. Azért ezt mi itt az OFOB-nél nem tekintjük adottságnak, és nem azt mondjuk, hogy sajnos akkor ez így nem működhet, hanem megvizsgáljuk, hogy milyen feltételek módosításával lehet mégis sikeres hitelvizsgálatot végezni. Mondok egy példát, hogyha tényleg ez az eredmény jön ki, akkor valahogy az önerőt kellene növelni. De hát azt nem fogjuk tudni, tehát ha az ügyfélnek 5 milliója van, akkor ennyie van. De ha van egy pótingatlan, amit be tud vonni az ügyletbe, akkor a két ingatlan együttes értékét vizsgálva arra már könnyebben jut finanszírozást a bank, és így elég lehet az a forrás, ami jelenleg... Tehát van B-tervetek, C-tervetek, meg D-tervetek. A megoldásra koncentrálunk. De ez ügyfél oldalon is igaz. Tehát, hogyha most egy adott jövedelmem van, nem fogom tudni azt növelni, mert az egy adottság. De ha mellette sok hitelem van, akkor el lehet gondolkodni azon, hogy azokat megnézni, milyen kamatú hitelek vannak. Összegyúrjuk, kiváltjuk, a kiváltott hitel hatására alacsonyabb lesz a meglévő hitelteher, ergo jobban belefér majd az újonnan felvenni kívánt hitel havi törlesztése, és akkor már egy picit tudtunk benne mozogni. Ha ez még mindig nem működik, vonjunk be adóstársat. Nyilván az Otthonstart programmal elég komoly kötöttségek vannak az adóstárs bevonására, de egy piaci hitelnél ez igenis opció tud lenni. Listám első pontjára előzetes értékbecslést felírtam. Egyébként olyan van, hogy mostanában láttatok már olyat, hogy valamit feljebb becsülnek, mint gondolta volna az ember. Abszolút. Ugye előfordul negatív és pozitív irányba is különbség, hogyha több mint 20%-kal becsülik feljebb, akkor ez gondot jelent, hiszen akkor nem fogunk tudni Otthonstart hitelt igényelni, csak piaci hitelt. Azt hittem, hogy ez jó, annak örülünk. Akkor csináltunk egy jó vételt. De ez egy törvényi szabályozás, tehát ott a 20%-nál már nincs meg az opciónk egy ilyen esetben, hogyha az egyik banknál nem megyünk a másikhoz, nem lehet. Tehát egy 20%-nál nagyobb eltérés esetében el kell engedni azt az ingatlan, nem tudjuk megvenni. Vagy ugye adott esetben hozzá szeretné igazítani valaki a célját. Nagyon gyakori ötletek ezek, amiket az ügyfelektől kapunk, hogy akkor mit lehet tenni, hogy mégis ki tudják használni ezt az ingatlan hitelt, hiszen ezért sokkal csábítóbb, mint dupla ennyiért, vagy akár többért fizetni a törlesztő részleteket. És volt-e olyan, Kati, hogy te mondjuk azt mondtad ügyfélnek, hogy nem biztos, hogy neki érdemes hitelbe gondolkodni, még akkor is, hogyha esetleg jogosult lenne, vagy meg tudnák kapni a hitelt. Most nem csak teljesen általánosan értem, tehát nem csak erre a 3%-ra,
arra vagyok kíváncsi, hogy mi a szakértői véleményetek, hogy mikor jó egy hitel, mikor hasznos egy hitel, mikor lehet egy hitelt jól használni, és mikor nem ajánlott. Számos esetben javasoltam azt, hogy vagy várjon az adott életcél megvalósításával, ne vágjon bele még valaki az ingatlan vásárlásba, ugye említettük a 10%-os önerő lehetőségét, ez korábban is elérhető volt bizonyos szegmensnek, de akkor sem a bárki kategóriája volt ez, és nagyon sokan ugye félreértik azt, hogyha van egy ilyen lehetőség, hogy az automatikusan mindenki számára elérhető. Fontos azt megemlíteni, hogy nem csak az önerőre kell gondolni egy ingatlan vásárlásnál, hanem a járulékos költségekre, az illetékfizetési kötelezettségre, a berendezésre, a felújításra. Tehát számos olyan plusz költség van, ami nem kifejezetten a 10% vagy a 20% önerő, ami pusztán ezt jelenti, hanem az egyéb dolgokra való felkészülés. Ugye mi mindenkinek azt rendkívül hangsúlyozzuk, hogy teljes körűen beszélgessünk a pénzügyekről, ne csak egy célról beszélgessünk, elemzéseket végzünk az ügyfeleinkkel, amikor ugye hozzánk jönnek, és megnézzük azt, hogy tud a céljaik megvalósítása biztonságban maradni, úgyhogy ne sérüljön akár a jelenjük. Csaba, erre akarsz? Mert úgy tettem fel a kérdést, hogy igen, alapvetően, hogy kinek érdemes. Most azért az látszódik, hogy az emberek fejében ez nagyon gyorsan végigfutott, hogy mennyivel jobban megéri ez a 3%-os hitel. Az ennek történelmi múltja van. Tehát a 2022-23-ra visszatekintünk, akkor azok nagyon nehéz időszakok voltak a hitelezési piacon. Tehát 2022 nyarától kezdve különböző okok miatt egyszer lecsökkent az ingatlanadásvételi tranzakciók száma, és az ehhez kapcsolódó hitelezés is. 23 tragikusan rossz év volt. De abban a pillanatban, hogy 2024-ben az elérhető kamatszintek a 6-ossal kezdődtek, az egy ilyen lélektani határ volt, és ahol már 6,5%-os szintre ért le, ott elindultak a tranzakciók, elindult a piac, mozgósította az embereket ez a kamatszint, és ebben a kontextusban a 3%-os hitel elképesztő jó ajánlat úgy, hogy kötöttségek nélkül igénybe lehet venni. Pont ez a probléma igazából most, hogy kicsit azt kell mondjam, hogy már a pánik és az időnyomás mozgatja a piacot, mert minél gyorsabban akarnak ingatlant venni, nem akarnak erről lemaradni, hiszen azt lehet hallani, hogy ennek nagyon komoly állami támogatási háttere van. Tehát nagyon sok pénzt bele kell tenni az államnak ebbe, és nem lehet tudni, hogy mikor érkezik el az a pont, amikor azt mondja az állam, hogy hát most már bizony néhány féket be kell húzzak, mert költségvetésben nem tudom kigazdálkodni. És ez a félelem hozza azt, hogy előrehozott vásárlások vannak. A visszatartott vásárlásokat most akarják intézni, tehát minden begyűrűzik ebbe a pár hónapba. Akár még az is, aki nem ilyen jellegű ingatlant akar, és nem is jogosult, ad is bepánikol, hogy mennek fel az árak, ő is gyorsan megveszi, nem is a 3%-ból. Igen. De azért ez könnyű belátni, hogy ez ki fog fulladni. Ez nem kérdés, hogy ki fog fulladni, az a kérdés, hogy mikor. 2 hónap múlva fog ez kifulladni, és egy egészséges piaci szintre fog visszatérni, vagy 3-4-5 hónapig is tart. És akkor ebben különböző hatások lehetnek, hogy az új építésű ingatlanok most jelenleg nem annyira tudnak részt venni ebbe a programba, hiszen nem tudnak rá végleges adásvételi szerződést kötni ma az ügyfelek. Ezt elég gyorsan felismerte a törvényalkotó, és már most egy olyan tervezet van napirenden, aminek az a vége, hogy tervezőasztalról kvázi lehet majd úgy ingatlant vásárolni, olyan adásvételi szerződéssel, amit a bankok is el tudnak fogadni. Tehát egy 1,5-2 év múlva befejeződő projekt keretében megvásárolható ingatlanra már ma le tudunk szerződni, és ma a bank már a forrást félre tudja tenni. Tehát leszerződünk, és majd folyósít, amikor odaérünk. Várjunk, vagy ne várjunk. Szerintem ez most a legnagyobb dilemma. Főleg aki ilyen befektetési célú ingatlanba gondolkodik, hogy várjuk meg, míg lejjebb megy a hype, de lehet, hogy a hype még följebb fog menni, meg jönnek a választások, és akkor már mindent is, már hát igen, mindent beleszőnek ezekbe a logikákba. Tehát, hogyha most az a kérdés, hogy befektetési célból lehet-e ingatlan vásárolni, rövid válaszom az, hogy igen. Ha a pénzemet ingatlanba teszem, akkor befektettem. Az a kérdés, hogy jó befektetést csináltam ezzel, vagy nem? Mikor lesz jó egy befektetés? Akkor lesz jó, hogyha abból pénzt is tudok kiemelni. Hogyha ki tudom adni ezt albérletbe például, és azoknak a bevételeivel tudok számolni. Vagy számoltok azzal is, hogy időközben még tovább fog emelkedni az ingatlan ára, akkor igazából jó befektetést csináltam. Na de mi ennek a párhuzamos világa? Hát ebben a párhuzamos világban van egy teljesen biztonságos állampapír, ami hoz 7%-ot. Ha én ennél a 7%-nál többet tudok keresni az ingatlan, akkor az egy jó befektetés volt.
De ma ez nem igaz az albérletekre. Tehát most, ha megnézzük az átlagos albérlet árakat, ami mondjuk 250 000 forint környékén van Budapesten, átlagosan, és hozzátesszük az ingatlan értékét, akkor ez ilyen 4-5%-nyi hozamot jelent évente. 4-5%-nyi hozam egy olyan ingatlan, amin egy csomó költségem van, egy csomó kockázatom van, a bérlő lelakja, majd azt is utána helyre kell hoznom. Az nem biztos, hogy versenyképes a 7% atombiztos bevétellel. Tiszta. Magyarország az a 10 millió kis kapulógusnak az országa, azt gondolom, tehát bármilyen támogatás van, kedvezmény van, bármi, ami igénybe vehető, mindenki keresi a kiskapukat, tehát jönnek a kreatív ötletekkel. Én is hallottam már mindenfélét, hogy hogyan lehet ezt kikerülni, kijátszani, nagyobbat veszünk, kisebbet veszünk, ettől vesszük meg, attól vesszük meg. Kati, jönnek az ilyen kreatív ötletek, és hogyha igen, akkor hát mennyire működőképesek ezek, illetve mi az, amit te tudsz tanácsolni azoknak, akik ilyenekbe gondolkodnak? A jogszabályi feltételeket alkalmazni kell és be kell tartani, tehát ötletek természetesen vannak, és nem is feltétlenül azok az ötletek, amik ezt meg szeretnék kerülni, hanem inkább a komplexitás miatt nehéz átlátni, hogy például egy ingatlan tulajdonom volt, nem volt, eladtam, elajándékoztam, mi mit jelent, hogy lehet összekombinálni. Nekem van tulajdonviszonyom, a feleségemnek nincs, a férjemnek van, ezeknek az összetettsége, hogy mi minek számít. Ugye vannak kivételszabályok, tehát vannak a jogszabályban is olyanok, hogy látszólag az egy nem igénybe vehető dolog, de közben mondjuk van egy haszonélvezeti jog azon az ingatlanon, ami meglévő tulajdont érint, és mindjárt nem is kell vele 15 millió forint alatti. Vagy 15 millió forint alatti. Felkészültél. Ezt hallottam például, igen. Szóval vannak olyan pontok, amik nem mindegy, hogy milyen mélységében ismerjük, és ezért nagyon fontos kikérni tanácsadó véleményét, hogy ő lássa át a mi élethelyzetünket, és ha olyan ötletünk van, ami nem megfelelő, vagy nem működik, akkor arra is felkészítsen bennünket, hogy nehogy úgy kössünk egy adásvételit adott esetben, hogy az ötlet nem volt rossz, de nem megvalósítható. Azt hiszük, hogy okosak voltunk, de kiderül, hogy nem, és ez pénzükbe kell. Nyerni akartunk, de veszítünk. Erre hadd fűzzek meg rá egy picit, teljesen egyetértek ezekkel a gondolatokkal, de az érdeklődők nagy része tényleg a hitelt keresi. Tehát az a 3%-os hitel, amit megkérdettek, az hol érhető el, és még arra kíváncsi, hogy melyik bank mivel csábítja őt magához. Ennél sokkal komplexebb gondolkodásra van szükség. Mondok néhány példát erre. Hogyha azt a forrás összetételt próbáljuk összerakni, mivel egy lakást meg lehet venni, akkor a 3%-os kamatú hitel az jobb, mint a 6,5%-os átlagos kamat. De ha mondjuk itt gyermekvállalási szándék is van, esetleg házasságkötés is szóba tud kerülni, akkor például egy babaváró hitellel, ha megszületik az első gyermek, akkor már kamatmentes hitelünk van, ami a 3%-os képest, a 0% még jobb ajánlat. Vagy hogyha egy csokplusszal kombináljuk ezt a hitelt, aminek hatására a vagyonszerzési illetéket nem kell megfizetni 60 millió forintos ingatlannak 2 millió 400 000 forint, érdemes ezt is figyelembe venni, és ha megszületik a második gyermek, vagy a harmadik, akkor 10-10 millió forintot elengednek a tőketartozásból. Tehát ezeket együtt kell vizsgálni, de ez még mindig csak a hitelág, és még mindig csak a hitelről beszéltünk, miközben annál a banknál, ahol hitelt veszek fel, számlával is kell rendelkezni. Ha hitelt vettem fel, egy lakásbiztosítást kell kötni. Nálunk az OVB-nél egy teljes palettát érintő kiszolgálási modell működik, és nekünk az a szándékunk, hogy ennek az összetettségében mutassuk meg a banki ajánlatokat. Erre van egy történetem. A szüleim vettek föl hitelt jó pár évvel ezelőtt, és az adott bankba mondták nekik, hogy hogyha ott kötik a lakásbiztosítást, akkor nem tudom hány ezedék kamatkedvezményt kapnak. Kérdezték, mondtam, hogy jó lesz, hát olcsóbb lesz, nem néztem meg, nem értem rá, nem foglalkoztam vele. És később, amikor megvizsgáltuk ezt a lakásbiztosítást, hát kijött, hogy nem elég, hogy jóval drágább, mint a piacon lévő többi más lakásbiztosítás, vagy amik lehetnének kedvezőbbek, de még volt egy nagyobb káreseményük is, amire nem is fizetett. Tehát összességében az a hitel az előtte lévő pár évvel, ha kiszámoljuk a törlesztő különbséget, még így is drágább lett, aztán meg lett oldva, a záradékot feloldották, lecseréltek, stb. De hogy ez egy tanulságos történet volt, és ma magyar valóság az, hogyha bemegyünk egy bankba, akkor ott a banki ügyintéző ott mindent is beixel, és kijövünk 3-4-5 termékkel minimum. Erre mit mondtok, hogy ez
hogy ez a gyakorlatban hasznos tud lenni, jó tud lenni, minden kedvezményt x-eljünk be, vagy van-e olyan utopisztikus verzió, hogy esetleg megvizsgálom, hogy egyik banknál ez jobb, másiknál az jobb, és akkor így összehasonlítgatjuk. Szeretik-e egyáltalán, engedik-e bizonyos termékeknél, hogy esetleg egy másik pénzintézetnek a termékét kösd? Hát a másik pénzintézet termékének a megkötése, hogyha az A bankhoz megyek a jelzálog hitel, akkor a B bank bizonyos termékeit nehéz ezzel összekapcsolni, de az egészet meg kell előzni azzal, hogy az OFOB tanácsadó által együttesen csomagban bemutatott ajánlatok közül érdemes választani. Utána már mehet az x-elés, de annak ismeretében, hogy tudom, hogy ott mit x-eltem, és azért ott csinálom, mert ott a legolcsóbb, vagy ott rájuk vele jobban. Nagyon egyszerű példa erre is a sima lakossági bankszámla, hogy vajon az átlagember ismerje, hogy milyen bankolási költségei vannak, csak a számla vonatkozásában. Pedig ott van egy díjkimutatás, amit a bank köteles kiküldeni az ügyfeleinek, minden bank másféle módon küldi ki. Nyilván ez a tudás nálunk megvan, hogy hol kell keresni, 3-4 kattintásból elérjük minden ügyfélnek a díjkimutatását, és az egyértelműen mutatja azt, hogy a tavalyi évben mennyibe került a bankolás. És ott jön a felismerés, hogy 10-20-30-50 ezer forintba kerül a bankolás, miközben ma már tudunk olyan bankszámlát adni, ami 0 forintos, éveken át, tranzakciódíjmentes is. Ezeket mind bele kell kalkulálni abba, amikor jelzálog hitelre keresünk egy bankot. Általában egy hitelfelvételnél kötelező banknál számlát nyitni, ahol a hitelt felvetted? Kell vele rendelkezni, tehát ha már eleve ott van tehát ha már eleve a számlavezető bankottól veszed fel a hitelt, akkor ott már van számla, nem kell nyitni. De ha még egyet, ha nincs, akkor kell nyitni. Tehát akkor ez még egy szempont, ha jól értem, mert lehet, hogy picit kedvezőbb a hitelem, de mellette van egy drága számlám, és összességében lehet, hogy rosszabbul jártam, mint a szüleim történeténél. Igen. De van olyan bank is, aki csak technikai számlát vár el, ugye akkor viszont bizonyos kedvezményektől el tudunk esni, tehát gyakran ezzel kötik össze, hogy amennyiben számlavezetés is van, akkor plusz kedvezményt tudunk kapni. Alapvetően a bankoknak ez is egy célja, hogy minél több ponton kapcsolódjon az ügyfelekhez. Nekünk az érdekképviselet a célunk, hogy megnézzük, hogy melyik pontokon érdemes az ügyfeleinknek kapcsolódni. Itt egyébként nagyon érdekes ez a törlesztési számla, mert tényleg minden banknál elérhető. Igazából ez egy díjmentes számla, amit azért adnak, hogy ha már ott veszed fel a jelzáloghitet, akkor ne kelljen átbankolnod. De ha már átvilágítottuk az ügyet, ha megnéztük, hogy milyen kedvesek vannak, és tudunk rajta spórolni, akkor érdemes ezeket együtt kezelni, és egy olyan banknál, ahol a számlavezetési költségeim magasak, onnan lehet, hogy érdemes megfontolni, hogy átmegyek egy másikhoz, ahol ennél sokkal alacsonyabb díjakat. Ez a sokadik tipp, ez a törlesztési számla, amit szerintem felírhatnak, akik nézik ezt a podcastet. Mondjatok még egy ilyet. Ha valaki hitelt vesz fel, mi az, amire valószínűleg nem gondol, de pénzt tud vele spórolni? Nekem rögtön az jut eszembe, hogy ez egy hosszú távú döntés a hitelfelvétel, és amellett, hogy jól kell dönteni, hogy milyen kedvezményeket kapunk, milyen kamaton kapunk egy hitelt, milyen számlát vezetünk, az is nagyon fontos, hogy ismerjük azt, hogy jogosultak vagyunk például a személyi jövedelemadónkból visszaigényelni bizonyos összegeket azután, hogy lakáscélú hitelt fizetünk. És ez akár ilyen 100 000-es nagyságrend is lehet személyenként, tehát nagyon érdemes tisztában lenni, és mivel hosszú távú döntést hozunk, ezért nem csak ma fontos ez a döntés, ennek az ismerete, hanem folyamatosan a futamidőnk alatt, és ebben igyekszünk segíteni az ügyfeleknek, hogy később is ki tudják azokat a kedvezményeket használni, ismerjék a változásokat. Mennyi az átlag futamidő? Bocsánat, még a futamidő előtt ugyanilyen kedvezmény lehet még egy lakástakarékpénztári számla megnyitása is. Tehát ott is tudok olyan kedvezményt beemelni ebbe az egész otthonteremtésembe, ami jobban áll, mint egy banki hitel. Tehát ezekkel együtt ezt a kombinációt is figyelembe véve érdemes elgondolkodni a bankválasztáson. Mennyi az átlag futamideje egy jelzálóghitelnek most? 20-25 év, de maximum 25 évre lehet igényelni ezt az otthonstart konstrukciót. Egyébként az a tapasztalat, hogy inkább hosszabb időben gondolkoznak az ügyfelek. Csak már mondtad ezt a 100 000-es nagyságrendet, akkor ez inkább milliós nagyságrend a teljes futamidő tekintetében. Arra vetítve, igen. Amit meg tud spórolni valaki. Hogyha ezt visszaszámolnánk és levonnánk a 3%-ból, akkor az még kevesebb lenne. Oké. Mi az a 3 tipp, amit, hogyha valaki jelzáloghitel felvétel előtt áll, akkor mindenképpen tanácsolnátok? Forduljon tanácsadóhoz, és forduljon tanácsadóhoz. Azt gondolom, ez így könnyen megjegyezhető,
Jó, és mik azok a tippek, amit majd a tanácsadó fog adni egy ügyfélnek, aki hitelt akar felvenni? A komplexitás, a komplex gondolkodás, ezt fogjuk tanácsolni, ez egészen biztos, hiszen azon túl, hogy itt most egy lakáscélt kell megvalósítani, ennek kihatása van egyéb termékekre is, aminek lehetnek költségelemei, úgyhogy a komplex gondolkodás az egyik ilyen tanácsunk. Az előszűrés. Fontos, hogy szűrjük elő az ügyfeleinknek az igényeit, hogy biztonsággal tudjanak foglalózni. A hosszú távú gondolkodás. Tehát a mostani felgyorsult ingatlanpiaci helyzet sodrása ne hagyja, hogy elsodorja az ügyfelet, és elhamarkodott döntést hozzon. Gondolni kell arra is, hogy mi fog velem történni vajon 5 év múlva. Hol képzelem el magam 5 vagy 10 év múlva? Lesz családom? Ha igen, akkor mi fog történni? Megszületik majd egy gyermek, ami rögtön 2 dolgot hoz. Hirtelen nagyobb lesz a kiadásom, és hirtelen kevesebb lesz a bevételem, mert a házaspár egyik tagjának a jövedelem egy része ki fog esni. Ezeket a törlesztéseket úgy kell most meghatározni, hogy egy jövőbeli élethelyzetben is vállalható legyen. A biztonság, hiszen ez egy hosszú távú döntés, és nagyon fontos lenne azt tudni, hogy kiszámíthatóan az ügyfelek tudják fizetni a váratlan helyzetek esetén is a hiteltörlesztőiket, és a család anyagi biztonsága ne sérüljön. Érdemes olyan komplexen és csomagban gondolkozni, hogy azok az esetek is le legyenek védve, amikor olyan életkörülmény történik, amire mondjuk egy biztosító tud szolgáltatást nyújtani. Legyünk felkészülve a váratlan helyzetekre, mindenféle támogatást igényeljünk vissza, és mellette gondoskodjunk arról, hogy a gyermekeink jövője is biztonságban tudjon maradni. Illetve érdemes szót ejteni az alapos pénzügyi tervezésről. Ez alatt azt értem, hogy ne csak az legyen a keresési feltételünk, hogy nekem van 160 000 forintom, és akkor ez a havi törlesztés, ez milyen hitelre lesz elég, hanem számolnom kell azzal is, hogy milyen költségelemei vannak még ennek most, és a nagyon közeli jövőben. Mire gondolok itt? Megveszek egy ingatlant. Ha csak egy sima tisztasági festéssel számolok, az is több 100 000 forintos kiadást jelenthet, de mivel a lakásállomány Magyarországon nagyon el van öregedve, és a mostani felfokozott helyzetben, amikor ilyen erős kereslet van, hajlamos lehet az ember arra, hogy egy céljainak nem teljesen megfelelő ingatlant vásároljon, ami mondjuk egy kicsit komolyabb felújításra szorul. Milliós tételek jöhetnek még azután, hogy a hitelfelvétel sikeresen zárul. Tehát, hogy... valaki már felújított, akkor ezt tudja, hogy először az 10 millió, ami lesz 15 millió, aztán 20 millió. És... Itt az építőiparban legdrágább szó a ha már. Mert ha már ezt leszettük, akkor azt csináljuk meg, vagy ha már ide belenyúltunk, akkor csináljuk meg azt is. Igen. Szakértő bevonása. Válasszunk olyan tanácsadót, aki felméri alaposan az igényeinket, ismeri a banki kínálatot, és hosszú távon képviseli az érdekeinket, mert ez egy olyan folyamat, ahol szükség van arra, hogy ismerjük, hogy mire vagyunk jogosultak. Bár ugye nem telt el sok idő, de voltak már sikeres tranzakciók, akik már ezt a 3%-os hitelt felvették? Abszolút. A rekordidő az bankonként eltérő, de szerencsére a 30 napot nem használják ki a bankok egyelőre. 2 hét alatt boldog volt az ügyfelünk, aki nálam az első tranzakciót hajtotta végre. És akkor mész lakásavatókra, vagy ez hogy néz ki? Hamarosan, igen. Tényleg? Az ügyfeleknek a kulcs megkapása, illetve a beköltözés lehetősége a legfontosabb szemük előtt lebegő cél, viszont hosszú távon fogunk együttműködni, hiszen akkor tudunk ténylegesen segítséget nyújtani, hogyha az különböző változásokra is reagálunk, és a jövőben is ott vagyunk az ügyfeleink életében. De ezt hogy kell elképzelni, hogy én azt hittem, hogy itt lezárult akkor a közös munka, hogy akkor utána miről fogtok beszélni? Ugye ez egy hosszú távú döntés, 20-25 évre szól, akár csak a hitelkonstrukció, de idővel a változásoknak a lekövetése, a családok bővülése, akár újabb támogatások kihasználása merülhet fel. Egy ügyfél életében 15-20 komolyabb pénzügyi döntés van, bár nem mindenki veszi ezt annyira komolyan, hogy sokat foglalkozzon vele, de azt tapasztaljuk, akik már modernebben gondolkoznak, és figyelik azt, hogy minőségi pénzügyeik legyenek, akkor kikérik a tanácsadójuk véleményét később is, és a tanácsadók is tudnak tájékoztatást nyújtani, ha őket érintő változások történnek a piacon. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, nagyon sok lakássavatót kívánok nektek, sok sikeres tranzakciót,
Ilyenkor a végén általában össze szoktuk foglalni ezeket a podcast adásokat. Hát most erre képtelen vagyok, tehát nem tudom összefoglalni. Annyi pontot érintettünk. Inkább egy tanácsot tudnék adni, vagy nagyon részletesen jegyzeteljétek ki ezt a podcastet, és nagyon-nagyon készüljetek fel, vagy keressetek tanácsadót, ezt nyugodtan az OFOB-n keresztül is megtehetitek. Ez itt az OFOB Connect, további hasznos tartalmakért iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, és várjátok a következő részt. Sziasztok! Köszönjük hogy itt a láttunk. meghívást.